Namaste. Namaste. So there seems to be a part of me van egy részem, that is still looking. That is still looking. még mindig keres, igen, ami még mindig keres. Trying to figure out something. Megpróbál kitalálni még valamit. So megoldani. yesterday I was writing a lot of notes in my notebook. Rengeteg jegyzetet készítettem tegnap a jegyzetfüzetembe. And then I took a look at the page and it was just a mess. And Az egész oldalt this is megnéztem, mind. csak egy nagy zavarodottság volt, csak az elmét láttam benne. Throw it away and just be fresh in this moment. Eldobhatom, és felesleges. Great. Yes. Sokkal egyszerűbb, ha itt vagyok, és So you've friss. seen that. Yeah. But there was Hát látod ezt, something igen. that was been spoken about yesterday Volt valamiről, amiről tegnap beszéltünk, about creating. arról, hogy amikor létrehozunk valamit. So yes, it's a bit mind puzzling to me. Like we are Működésbe hozta az elmémet. coming from source, we are all source. Is everything Megérkezünk mindennek a But in this, forrásához, a mi forrásunkhoz. dynamic life we are. Ebben a dinamikus This életben. form in this dynamic life we are. Ez a forma és a doing things and dinamikus we are élet. living Cselekszünk általa, élünk You általa. might say, yeah, we are life as well, but Azt is mondhatjuk, hogy mi magunk vagyunk az So- élet. so we have thoughts coming, Vannak gondolatok, and amik thoughts érkeznek, create things. és gondolatok is Or képesek do létrehozni they, like- Yeah, they valamit. create a seeming world. Igen, they egy create képzeletbeli a világot parallel hoznak létre, world, a gondolatok, which is egy not paralel happening. világot. The thoughts create A a world gondolatok which egy olyan is világot not really hoznak létre, happening. ami valójában nem történik. It's only happening in the head. Csak a fejünkben történik így. Okay. It's whatever we see in our head, Bármi is, amit látunk a fejünkben, it's not really happening. valójában nem It seems történik. it's happening. Úgy tűnik, mintha ez történne, Because it's based on the false idea mert azon a hamis elképzelésen alapul, that these thoughts are hogy ezek a happening to gondolatok me. Those velem experiences are történnek, ezek a happening to tapasztalatok me. velem But the történnek. me doesn't exist. De valójában yes. ez Have az you checked én, this? ez a velem Yes, nem, I nem have létezik. checked it, but at the Ezt same lehet time, ellenőrizni? Igen. there was this wobble about it. Volt ebben egy kis... So Because- wobble is exactly like precisely what is the wobble? Like explain me as simple as possible. What is the wobble? That there is the world? Yes, it's Világgal like van a... as you say yesterday, we are also God in a way. So Tegnap azt mondtad, hogy Isten vagyunk bizonyos Okay, so értelemben. this sentence which you said, Nézzük meg it ezt a cannot be mondatot, only a amit mondtál. sentence. Let's make it, none of the sentence in Szatszang is just a sentence to say it. You Egyik know? mondat Because it sem, has no it has no use if we will just say it. sem especially you sincs now. jelentőség a Okay, if szatszangon, you amit say csak this kimondunk. sentence, Ha kimondod ezt a mondatot, say it the way olyan módon mondd ki, you see it and the way you understand it. Because we ahogy can say megérted és ahogy látod. thousands of sentences De and they rengeteg have mondatot no meaning mondhatunk, és whatsoever. semmi értelmük nem lesz, vagy semmi Do you really jelentőségük. see? Tényleg ezt látod? Let's call it God. It doesn't have to be called Nevezzük this way. Istennek. It can be Például. called consciousness, whatever. Nevezhetük Do you tudatnak, see that this, mindegy. it manifests Látod, hogy ez all of it. mindent ő hoz All of létre? this. Minden ő benne van? this Ő is kreálja manifested mindezt. from the source right now. A forrásból keletkezik mindez, ezt látod? All of it. Minden. Can you see this? Látod is ezt? That this all Hogy what you ez, perceive amit észlelünk, happens in the source right mind now. a forrásban I feel történik I ebben a can't say yes pillanatban. or no in this moment. That's why Nem I'm tudok igent vagy nemet mondani. not confused, but Ezért it's like érzem, hogy I'm not zavarodott getting vagyok. something. De olyan, I'm mintha not valamit nem értenék seeing meg something. teljesen, Okay, nem so I will látnék ask a teljesen. different question. Akkor egy másféleképpen teszem fel a kérdést. Is this happening? Do you perceive this? Ezt észleled, hogy ez itt most történik? I perceive it. Yes. Yeah. So Igen, ezt naturally we észlelem, have, érzékelem. I will say even more simply. Még egyszerűbben próbál megfogalmazni. Let's don't call it God. Let's not call it Ne consciousness, nevezzük awareness. tudatnak, tudatosságnak, Istennek. Are we right now
kérdés az, hogy mi most in conscious contact with this. tudatos kapcsolatban vagyunk ezzel? Yes. Great. Igen. Remek. Great. Remek. Yes. Igen. Can we say like this? Can you confirm Mondhatjuk this? így. Ti is vissza tudjátok ezt igazolni? So that what is going Az, in this conscious contact, is it ami ebben something a personal? tudatos kapcsolatban van, ez személyes? This conscious contact which you have with this moment, Ez is a it személyes personal really? kapcsolat? No. Ebben a No. pillanatban ez személyes? Nem. It's just happening. Csak egy Whether we történés. want it or no, we are conscious of akarjuk, that ha nem. what's happening right now. Tudatában vagyunk annak, ami éppen történik. And that what is conscious, És az, you ami confirm it's not a person. tudatában van vele, azt mondtad az előbb, hogy az nem egy személy. And the scriptures, Szatszang És non-duality a calls it leírások sometimes God. és a But let's forget this word. Yes. szentiratok és a szatszangon néha ezt Istennek But nevezzük, what de I ez is mean csak by egy the szó. person, Mit értünk a személy alatt? and what happens only in one head, only in Ami this csak head, egy or fejben only in történik, this, vagy in this abban a head, fejben, vagy abban a fejben történik. is description of what's going on, Ez a leírása annak, ami történik. which is like this, Yeah. which is Ami very csak narrow. ilyen. Nagyon egyenes és And I'm saying it's beszűkült. false. És azt is kimerem eljelenteni, hogy It's hamis. just judgment of the moment, no? Yeah. Csak egy ítélet az adott And I'm saying pillanatról. this is not really happening. És azt It's állítom, not hogy ez real. nem történik, és nem I can see valós. that, actually. Great. Nem ez Yes. történik, és ez nem Great. valós. Igen, So ezt this látom. thing, this narrow thing, I call it Hát ez- illusion. Tehát ezt a beszűkült Which is not really látásmódot happening. hívom illúziónak, tehát amikor azt But nem that az történik. thing which you confirm yourself a moment Amit ago, egy pillanattal ezelőtt te is it's visszaigazoltál, something very natural. nagyon It természetes, has no description. nem szükséges It's leírás completely hozzá, alive. és teljesen It's életteli, alive all the time. mindig It élő, knows nothing. és nem tud semmit sem. We can call it consciousness, we can forget the word. Hívhatjuk tudatosságnak, vagy el is felejthetjük ezt a So kifejezést. maybe this interpretation, Ez az this narrow értelmezés, ez a interpretation beszűkült értelmezés, believes it should do something specific. azt képzeli, Yes? hogy valami Yes. Or it különöset kell should live some cselekednie, special life. vagy egy bizonyos fajta életet kellene élnie. But this is the worst scenario. The Ez worst. a Because legrosszabb it's never elképzelés, succeed. Yes. mert Thank you. sosem It vezet never sikerre, succeed. sosem fog sikerre vezetni. The only way in Szatszang Az is egyetlen út to see Szatszangon this narrow egész as egyszerűen it is actually. csak látni Just a ezt a fog stream. beszűkült látásmódot Nothing úgy, ahogy alive. van. Nothing real. Semmi sem Only valós, in one head happening. csak az egyik fejben For a történik moment. így egy pillanatra. Causes us separation, suffering. Létrehozza a szeparációt és a szenvedést. But that thing which you know there is De amit ismerünk, hogy van, itt van, very natural, ez alive. teljesen Yes. természetes és élő. So just let go of that Tehát egyszerűen engedjük el ezt, every time minden it's necessary. alkalommal, Every amikor time you can szükséges, let go of that engedjük el ezt. and be amazed. Oh my God, everything is here. És át Yeah. tudunk csodálkozni, Yes. hogy minden milyen pompás. And Igen. this source, És ez, that what is naturally here, ez a forrás, ami has this természetesen problem, itt this van. question which you asked? Van problémája No. azzal of a course kérdés, amit feltettél? Természetesen No. nincs. So whose question was it? Akkor kinek a Yes, kérdése ez? exactly. I That was question of this, no? yes, yes. Ennek a of course, nézőpontnak a That's why you kérdése, had igen. this intuition when you came back Az to the volt az room intuíciód, and you started writing. és akkor visszatérte a szobádba, és mindent elkezdtél And leírni a some deeper jegyzettömbödbe, knowledge, deeper sense de egy of mélyebb beingness knew, oh my God, it's tudás nonsense. I Yes. don't want És a that. létezésednek észrevette, hogy ez vadarság, és By this- félretetted. By this, Ezáltal, vagy ezáltal you will not get anything at all. Yeah. semmit se fogsz Nothing truthful, elérni. nothing worth struggle. Semmit, ami értékes lenne azért, hogy erőfeszítést tegyél. Just, I don't know what to do. Egész You egyszerűen know? nem Thank you tudom, so mit much. kell tennem, I csak really wanted to bring it up because köszönöm, föl when kellett you say hoznom. it's an illusion. It's Mint just I don't want to mondtad, be ez csak egy deluded, you illúzió, know. és nem Yeah, akartam it az is an illúzió illusion. rabja lenni. Yes. And this illusion will be coming back from És ez az time to illúzió Yes, lehet, yes, hogy újból yes, és újból meg fog látogatni, because we have these tendencies. mert vannak Yeah. ilyen tendenciák bennünk. So every time it appears, Amikor megjelenik, you see, aha, is it this thing? ez Am I ehhez this thing? felismered benne?
Or vagy there is something prior, or van, not ami even saying előtte that. van, még anélkül is, hogy kijelentenénk ezt. How do I feel here and how do I feel here? Hogy érzem magamat itt a beszűkültségben, vagy hogy érzem magamat ebben. That's simple. Ilyen egyszerű. Yes, good. Igen, jó. It's clear, no? Yes. Great. Teljesen tiszta? Igen. Great. Szuper. I'm happy to hear it. Thank you Great. so much. Örülök, hogy ezt hallom. Nagyon szépen köszönöm. Just tell me, is it that easy or is it that complicated? Egy dolgot mondjatok meg. Ennyire egyszerű, vagy ennyire bonyolult? Mind a kettő. Both? Mind a kettő? Yes. Igen. Köszönöm, szia. Mind a Thank you kettő. and hello. Both Mind a of them. kettő nagyon egyszerű, Both of them at the és same time rettenetesen bonyolult. very easy and at the same time very difficult. Tegnap is gondolkoztam, hogy jelentkezzek, vagy ne. Yesterday I was thinking to Igazából put a up my fiatal hand embernek and pick up the mic. az ellentéte vagyok. I was the opposite, the young gentleman there. Nem érzek semmit. Tehát, hogy nem találom azt a boldogságot, Feel anything at all. amit I'm not finding this happiness hallok, hogy that I hear from others that I should feel. Ami egyébként jó What is good önmagába, in itself. csak amikor így kinyitom a But when szemem, I és open up akkor my jön, eyes, hogy nem is vagy boldog, and then nem is comes ott this vagy, nem voice is jól that csinálod. you are not there, you're not doing it right, you're not happy at all. Nem tudom. És All hogy these kind of things, I don't know. amikor így itt vagyok, és nincs When I'm semmi, here akkor jó, and there is nothing, és it's akkor really good. kinyitom a szemem, Then I open up my és eyes. nem találom a helyem. I can't find my place. Mintha nem lennék itt, vagy nem It fognám seems like föl, I'm not hogy, here, or seems like I'm not grasping. hogy mi történik, what vagy is hogy happening. történik-e bármi. Or Okay, is so there let's, anything let's, happening? Let's slow down. Kicsit lassítsunk I'm the akkor. most curious of thing which you Arra vagyok started a with. legkíváncsibb, ahogy a mondatodat kezdted, vagy When you said that az this elején is mondtál. in the same time super easy and Azt mondtad az elején, hogy, that this is both hogy mind a kettő understandable and szuper egyszerű non-understandable. és roppant bonyolult Okay, so- egy időben. So let's look at it precisely. Nézzük meg ezt Very pontosabban, precisely. minél pontosabban. So when you say it's in a way Amikor very azt mondod, simple and very egy bizonyos easy, formában nagyon egyszerű, és mégis go to that bonyolult. and say menj ebbe bele, in what way it is easy. és vizsgáld meg, hogy milyen módon egyszerű. Mi az egyszerűsége. Hát, amikor nem csinálok semmit. When I just simply do nothing. Great. Szuper. Okay, let's slow down. Very good. Ez nagyon jó, lassítsunk be itt. If you have this kind of sense that this is in a way very simple, Ha van ez az érzetet, obvious hogy for nagyon you, nyilvánvaló és nagyon and you egyszerű, have a moment és van egy of, pillanat, oh my God, I completely don't understand what she talks about. amiben úgy érzed, hogy egyáltalán I nem would say it's érzem, very hogy good. miről beszél. Ez mind jó. It's very good. Nagyon jó. Okay, because this part which is simple, Ez a rész, You ami naturally nagyon know egyszerű, you természetesen naturally ismerjük. exist. There is nothing to Természetesen perfect you. létezünk, nincs rajta mit tökéletesíteni. If we go to this part of Ha ez a részhez megyünk, confusion, of knowing, ami a not knowing zavarodottság, at all, amiben nem tudunk just be as semmit sem, precise as possible. próbáld meg teljesen Why is that so? pontosan megfogalmazni, hogy ez What is miért so van. hard here? Mi tűnik you? olyan bonyolultnak, nehéznek számodra?
Talán az, hogy mindig jön egy érzés, hogy ez kevés. Maybe there is this feeling that this is not enough. Ez így beindít valamit. And this triggers something. Okay. So there is a thought, or there is a feeling on top of that. Van egy gondolat, és van egy érzés mellette. It's not possible ez that nem this elég, is enough. nem lehet elég, hogy ennyi elég It's legyen. not possible that this is enough. Nem lehetséges, hogy ennyi So elég. this is a thought, no? Ez egy gondolat, nem igaz? So when you believe this thought, akkor elhiszed ezt a gondolatot. When you believe this thought, then what's to do? What should you do? Amikor elhiszed, akkor mit lehetne tenni? Mit lehet Try something else, or what? Valami mást kellene kipróbálni? Vagy nem, hanem elkezdek így érzéseket keresni. I start to search for emotions. Something like that. So you search for some specific state or emotional state? Érzelmi állapotot vagy állapotot keresel? Nem, szerintem magát az érzést. No, maybe I'm looking for this feeling. The feeling which gives you what? Az érzést, ami mit ad neked? Azt a boldogságot, ami nincs. the happiness that I don't have. The feeling that gives me the happiness that I don't have. Mm-hmm. Okay, that's honest. So ez őszinte. So you believe it is happiness, yes? It's gonna be a happiness. Hiszel abban, hogy boldogságnak kell lennie. So what's your imagination of happiness? Van, amikor igen. Mi az elképzelésed? Hogyan képzeld el a boldogságot? In English, please? No, it was yours, so she didn't answer yet. Okay. Hogyan képzelem el? How do I visualize it, or how do I? Yeah, how do you? Because what do you want? It's happiness or enlightenment? Yes. Okay, and you hát, want szeretnél this? Az a megvilágosodás, a boldogság. And you will be like 24 hours like this? És minden nap 24 órájában így leszel. All the time happy? Mindig boldog. Ja, nem, az is fárasztó. No, that can be tiring as well. Yes. It can be tiring. Fárasztó. Okay, so those are states. Ezek állapotok. You have a belief. Van egy hited azzal kapcsolatban, hogy a megvilágosodás, vagy amit te keresel, is a particular state and is a particular feeling. Egy bizonyos érzés és egy bizonyos so állapot. Far in your life, did you notice that the states are constantly changing? Életedben észrevetted, megtapasztaltad, hogy minden egyes állapot egyfolytában változik. Were you able to feel the same way, let's say for a 7 days non-stop? Ugyanúgy érezni mondjuk például egy 7 napos periódusban. Mindig ugyanúgy. Nem, még 3 perc. No. Not even for 3 minutes. Okay, so see. Akkor lásd. That this is a nonsense. Hogy ez egy badarság. Which you unconsciously expect. Amit tudat alatt elvársz. Because the states will be coming and going. Mert az állapotok jönnek és mennek. So if you put your all effort into minden erőfeszítésedet abba helyezed, hogy egy bizonyos állapotot elérj, you know that it will eventually go. Azt is tudnod egyúttal, hogy úgyis el fog tűnni, el fog múlni. So really there is no sense to follow this. Értelme, hogy ezt túlságosan kövessük, ezt az elképzelést. You redirect the attention. Mi lenne, ha a figyelmet megfordítanád, és megkérdeznéd ezt a kérdést magadtól? Mi van tudatában minden állapotnak, ami csak megjelenhet? And bring your focus there. És a figyelmedet oda viszed. Minden szeretetet, minden fókuszodat, minden figyelmedet ide viszed. Mi van tudatában mindennek? Because you said different moods. You have in 3 minutes you have different moods. Különböző állapotok és hangulatok váltakoznak. Te vagy ez a hangulat? Are you able to produce one mood to have it all day, all life? Képes vagy egy hangulatot létrehozni, hogy egy napig vagy egész életedben úgy érezd magad? No. So it's good so our mind also understand that this is nonsense to expect that. Jó, hogyha észrevesszük, hogy ez egy bolondság, amit az elménk szeretne. És erre mondom, hogy viszont könnyű, mert hogyha... That's what I say, that it's easy in a way. Ha van egy tiszta
pillanatom, if I have a clear moment, erre így képes vagyok ránézni, akkor ebből ugyanolyan könnyen ki is tudok lépni. So I can step out of it very easily also. Csak ez a kettő... And you feel more peaceful then? És akkor békésebbnek érzed magad, amikor ez megtörténik? This is a clear direction. Ez a tiszta irány. This is the clear direction of your practice of direction ez egy olyan irány, ami elvezet a békéhez, clarity, tisztasághoz, tisztánlátáshoz. És akkor ez a kergetőzés, ez abba fog maradni? And then this chasing will eventually end? Yes. Igen. Mikor? The chasing. When? Nagyon na ez fárasztó. Now this is really tiring, this chasing. I can imagine, it's very tiring. El tudom képzelni, hogy nagyon fárasztó lehet. Don't expect this to stop for good. Because it's a quite, ne várd el, hogy ez örökre véget ér. Just take care of this moment. Csak erre a pillanatra koncentrálj. As much as you can right now. És tisztázd le, amennyire csak képes vagy ebben a pillanatban. The only thing we can do is to take care of this moment, to be clear now. Az egyetlen dolog, hogy most tisztánlás, és hogy ehhez a pillanatra fordítsd a figyelmet, koncentrálj. Clouding my view right now. Nézd meg, hogy mi az, ami felhőket tesz a látásmódod elé ebben a pillanatban. Van-e bármi, ami beárnyékolna most? Most nem érzem. I don't feel it now. Great. Most nem érzem. Remek. Mert ahogy kijöttem, megkönnyebbültem. Even when I just came out here and then picked up the mic, it was a relief. Good. Jó. So you see? Mm-hmm. Tehát látod. You are able to talk about it. Képes vagy beszélni róla. You are able to see it. Képes vagy látni. Can you say it's easy? Mondhatod azt most, hogy ez egyszerű? Igen. Natural? Yes. Igen. Természetes? Igen. Yes. De? Yes, but? But what? Mi a de? Ilyenkor már elkezd bennem egy olyan érzés följönni, hogy most csapod be magad. Coming up and telling me like you're just lying to yourself. Okay, great. You're tricking yourself. Great. What is this? Okay, remek. Mi ez? It's a thought, no? Egy gondolat, nem igaz? It's a thought, or... Nem is a gondolat az erős, hanem az érzés, ami jön hozzá. Not the thought is so strong, but the emotion that accompanies it. Good. Nagyon jó. It's everyone's experience here from time to time. Mindenkinek van ilyen tapasztalása időről időre. Jön a gondolat, és jön az érzés vele. Is this feeling permanent? Ez az érzés, ez állandó? Nem. No. Nem. Are you this feeling? It's gone. Te ez az érzés vagy? Nem. No. Nem. It's just a feeling. Csak egy érzés, nem igaz? Mm-hmm. Yes. Is it painful right now? Fájdalmas most? Nem. No. So every time it comes and it seems personal. És amikor úgy tűnik, hogy személyes, it seems you are doing something wrong. Úgy tűnik, hogy te valamit rosszul csinálsz. You sit like this. Csak ülsz így. And just clearly see. És egész egyszerűen tisztán látod. The thought came up. És tisztán látod, hogy a gondolat megjelent. Hozott magával egy érzelmet is. Am I this? Én ez vagyok valójában? Akkor nem kell magam folyton hibáztatni? So I don't need to blame myself all the time? It's nonsense, no. Természetesen nem. Because there is no you inside. Can you imagine? There is no one inside to be guilty, having blame, shame and all of these things. There is no one there. There is just conscious contact. That's it. Csak egy tudatos kapcsolódás van. Ennyi. This is the illusion. Ez maga az illúzió. That there is somebody. Hogy valaki van odabenn. And this illusion causes pain in the body. És ez az illúzió fájdalmat okoz a testünknek. And the whole dream of emotions, és az egész álomadás, a drámák, az érzelmek, ez mind badarság. Because there is no owner of that. Egész egyszerűen nincsen tulajdonosuk. So you just simply sit like this. Egész egyszerűen csak ülsz így. Thought. Gondolat. Sensation. Érzelem. There is presence to it. Jelenlét van, amiben megjelennek.
presence is present. Jelenlét itt van, jelen van. És észleli, ahogy jönnek és mennek. What is the easiest way to feel good, actually? Mi a legegyszerűbb módja annak, hogy jól érezzük magunkat? Like this. Be clear as now. Lássunk annyira tisztán, mint most. Sensation. Gondolat, Don't érzelem. Run away from it. Nem kell elszaladni sem előle. You don't even have to. Nincs szükség rá. Next. Jön, következő. That's it. Ennyi. Köszönöm. Thank you. Thank you. Thank you. Köszönöm. And you know what's very often happens? Tudjátok, mi az, ami nagyon gyakran megesik? Usually it's like that these thoughts and emotions comes up. Van az történik, hogy megjelenik egy gondolat, vagy érzelmek. And something in us runs away from investigation. Just doesn't do an investigation. És nem vizsgáljuk meg alaposan. Self-inquiry. Nem hajtjuk végre az önvizsgálatot. So we are sitting like this, home. Otthon mondjuk. There is thought. Megjelenik a gondolat. Jön vele az érzelem. There is more and more egyre több and more és több. sensation. Egyre több érzelem. And we are all in fear or in és pain. félelemben és fájdalomban vagyunk. You know why? Tudjátok miért? Because we consciously or unconsciously believe that there is actually somebody responsible inside. Elhisszük, hogy van bent valaki, that's why we feel like akinek ez a felelőssége. Ezért érezzük így. We may even sometimes hear in Szatszang there is nobody, but in that moment we are just overwhelmed by fear, de akkor felülkerekedik ezekben a pillanatokban a félelem, és az elképzelés, hogy egy személy vagyunk. Azt mondta Jézus egyszer, hogy az igazság felszabadít. The truth will set you free. Az igazság szabaddá tesz. So what is necessary? Tehát mire van szükség? The truth is necessary. Az igazságra van szükség. Do I need to go to the church for this Nem kell elmenni a templomba az igazságért, vagy imádkozni az igazságért, vagy valami különlegeset tenni érte. No, I only need the truth. Nem, egész egyszerűen csak az igazságra van szükség. What is truth? És mi az igazság? In this case. Ebben az esetben. It's as simple as that. Annyira egyszerű. Gondolat. The thoughts is producing seeming reality. Gondolat right létrehoz egy elképzelt valóságot ebben a pillanatban. This into a drama, which is emotional drama. És egy érzelmi konfliktus drámát hoz létre. And I don't do the investigation of checking és nem hajtom végre a vizsgálatot, az önvizsgálatot, passing, actually. Hogy mi az, ami mulandó, what's real. The és mi az, ami valódi. A gondolatok comes and goes only. Jönnek és mennek, csak ennyit tudnak. The feeling, az érzelmek same way. Ugyanilyenek. Maybe it stays a little bit longer. Lehet, hogy picit tovább képesek maradni. Take away thought for a moment, perceive the feeling. Elviszi egy pillanatra a gondolatot, see that there is no és danger. Érzékeled az érzelmet. The body is also to feel. Észleld azt, hogy nincsen veszély, so we can allow this feeling. És a testben lezajlódhat, és megengedhetjük ezt az érzést, és akkor ez az érzés kevésbé lesz személyes. Empty. Egy idő után üressé válik, és csak egy érzet lesz. And this truth és ez az igazság us free. Szabaddá tesz minket. This way. Ilyen módon. But we do everything not to do this. De mindent megteszünk, bármit, csak ezt ne tegyük meg. Elmegyünk inkább a templomba, imádkozunk, bármit képesek megtenni, csak ezt ne kelljen. But this is relying on something else, or escaping our own lenni valaminek, seeing. Mint hogyha el akarnánk menekülni a saját látásunktól. So what comes, it will go. Ami Am I coming? jön, az menni fog. Am I this feeling really? Én is csak jöttem. Én is csak ez az érzés vagyok.
Or is it really unbearable? Because our head says, oh my God, this emotion, ez az érzelem, Úristen, ezt nem fogom túlélni. I can't. Nem képtelen and vagyok. We talk more and more és egyre többet beszélünk és beszélünk. Do what? Just sit for a moment. Tehetünk? Csak üljünk le egy pillanatra. Take off the head from that. Egy pillanatra. And feel the feeling. Pillanatra vonatkoztassunk el a fejtől, és érezzük át az érzést. There is nothing to worry. The feelings are bearable. Látjuk, hogy they are beautiful. Az érzések gyönyörűek lehetnek, anger, sadness, még akkor whatever. is, hogyha negatív érzelmek, the body needs to feel sometimes. Harag. So what? A test most éppen így érez, és akkor mi van? But what's the main story in our head? Mi a legfőbb történet a fejünkben? In those emotional moments. Ezekben az érzelmi pillanatokban. What's the main story? Mi a legfőbb történet? One word. Egyetlen egy szó a válasz. Me. Én. Me, oh my poor me, oh me. Én, szegény én. Me, all the time. Én és én. Mindig ugyanaz. Poor me, great me. Szegény én, csodálatos én, mindig ugyanaz az én. If you take off the me, all rest is really fine. Ha kivesszük az ént a mondatból, akkor minden rendben van. I should be enlightened. Nekem ilyennek kellene lennem, meg kellene világosodnom, nekem ezeknek a dolgoknak kellene lennem. Én. Én. So let's investigate this I. Tehát akkor inkább vizsgáljuk meg ezt az ént. You said the word responsibility. That's what we started. I was just running here on the word responsibility. A felelősséggel kapcsolatban szeretnék valamit mondani. But to explain this, I have to give it a little structure. Hogy meg tudjam magyarázni, egy struktúrát kell adnom neki. We come to this world with our bodies. Ebbe a világba a testünkkel érkezünk meg. Sorry, I didn't understand. What did you say? We come to this world with the bodies, with the body. We hate it. You what? We hate it. We hate it? Utáljuk. Generally, I mean in general, everybody hates its body. So we try to do something with it. Általánosságban utáljuk a testünket, és ezzel megpróbálunk vele valamit tenni. Then we come with the mind. És akkor it's something we don't know how to use. Itt van az elme. And nem tudjuk, hogy hogyan használjunk az elménket. We should consider it as a tool. Egy eszközként kellene I think it's right to think about the mind as a tool, which is quite dangerous, because this mind úgy tekinteni az elmére, mint hogyha egy eszköz harms us, right? De this is why we suffer. Ez az elme That's what you said. It happens in the head. Bántani minket. So, yeah, I say that és ez történik a fejünkben. Mind doesn't make harm. Az elme nem bánt minket, az elképzelés. The thought happens to me that this is my story. Hogy ez az én történetem, ez az én gondolatom, ez okozza a szenvedést. Önmagában a gondolat az ártalmatlan. But the purely idea that this is all about me and I am this body and I have those thoughts, és hogy ez az én gondolataim, ez maga a betegség. Let me try to put it this way. Hogy próbáljam meg így megfogalmazni. Hogyha használunk a knife is can be sharp. Egy kés nagyon éles tud lenni. Egy éles késről van szó. And with this knife you can create incredible things. You can cut the vegetables, but you can also cut very intricate decoration, or you can do many things. At the same time, this knife can harm you because you can cut yourself. So this is in a way similar to the mind in my understanding. And the body is a kind of vehicle. Let's call it a car. Nevezzük egy gépjárműnek. And if you have a manual how to drive the car. Ha van egy használati utasítás, hogy kell az autót vezetni.
you know how to drive the car, you feel safe. Ha látod és tudod, hogy kell vezetni az autót, no matter biztonságban érzed magad. Even if it's so not important, but it is important. It is important. Nincs jelentősége. Yeah, I told you that this is going to be quite a long structure. Mondtam, hogy hát ez hosszú a felvezetés, vagy struktúra, amin keresztül we have the manual. Not everybody wants to have it. Szerintem megvan a használati útmutatás. One of the nicest point is that a legszebb dolog this moment az, hogy ebben is a gone. pillanatban We were talking about this on the first mindig day. elmúlik. So we cannot do anything about it. Tehát nem tudunk semmit se tenni vele. Concentrate on this moment. Arra so this is one point. This moment is all there is. It cannot be any other way. Sehogy másképp nem lehet ez a pillanat. Second point is responsibility. That's why a felelősség. Ezért ültem most ide a mikrofonhoz. Take responsibility for all my doings. Én felelősséget vállalok minden cselekedetemért. Ezért is például nem fog ártani magamnak a az elmémmel. I can be happy. Hogyha ezt meg tudom tenni, akkor boldog lehetek. With this knowledge that because we said we have to use the mind to describe how to használnunk kell az elménket arra, hogy le tudjunk írni dolgokat. I want to be happy in this body. Szeretnék lenni if I don't want to bump on anybody else, ha nem akarok beleütközni I don't want to harm sem, anybody else. Senkit se szeretnék ártani, és magamnak se szeretnék ártani. Felelősséget vállalok minden cselekedetemért. It means ez azt jelenti, if I love someone, right? If I love someone, hogyha valakit szeretek I igazán, take responsibility for that. I love you, azért Nitya. az egyénél is felelősséget vállalok, mert I love this lady who was before me. Szeretem ezt a hölgyet, aki előttem beszélt a mikrofonban. Everything she feels, mindent, amit érez, én is érzem. No manual. I can feel that she has no manual. She doesn't know where she's going. Nem tudja, hogy merre tart. I'm not saying I do, but sometimes at least I can look to this manual de néha bele tudok tekinteni a this moment is all there is. I can do ez a pillanat nothing about the past. Csak. Nem I can do only something múlttal. about this moment, and I take responsibility for this, and it makes me happy. It gives space. It gives this distance. Távolságot ad, és terességet ad. That she wants this distance, what we are talking about. Azt értettem az előző kérdezőből, hogy erre a távolságra vágyik. Yeah. Ő is. And but what do you want? Do you want something here? És te mit szeretnél magadnak? Sure. Persze, what persze. Do you want? For example, all this here makes me minden, ami itt van, making another step. Egy újabb lépés nekem. All these activities show me that I can feel good in my body. Hogy jól érezhetem magamat a testemben. Még akkor is, ha utálom. I love it. De egyúttal akkor szeretem is. I want to feel. Then feel. Érezni. I want to enjoy. I do it. Élvezzed. Yes. So I thank you, all of you. I thank for that. Mindenkinek szeretném megköszönni ezt. If I didn't come here, we probably don't know it. Nem ismerném ezt. So we need to experience. We need to experience. Szükségünk van a tapasztalásra, de tapasztalunk. Cannot not even experience. Nincs lehetőség arra, hogy ne tapasztaljunk, és ezért köszönöm neked ezt, I can experience it. hogy képes vagyok megtapasztalni. You didn't before? Ezelőtt nem tapasztaltad? No, I'm very grateful for that. Today I was thinking about amazing things I've seen in my life and how grateful I am. I can say I can die now, really, because meg is halhatnék I've done it most, all. mert mindent megtettem már. Tényleg. Okay. So it was very important to come here. Nagyon fontos volt, hogy eljöjjek ide, és hogy halljam mindezt. And I think we need the structure. We need the manual. We need something that we can hold on to. Egy kezelési útmutatóra, amivel megkapaszkodhatunk. Ha nem tudjuk, hova megyünk, akkor elolvashatjuk a listát. My mind works this way. Legalábbis az én agyam így használom. I check the list. Hogyha bármi kétség van, akkor megnézem a listát. És mi lenne, hogyha elveszítenéd ezt a listát? Nem igazán egy kérdés volt. Inkább felelősség, ami idehozott. És minden cselekedetemért felelősséget vállalok, és ez segít nekem.
I was question. Yes. Wow. Come I on. don't need the mic. I just want to reflect to what the lady said. It really just, I don't know, triggered me that she said she hates her body. And maybe I want to ask her why she hates her body and who is there to hate that body. Sorry. Tehát akkor megpróbálom magamat lefordítani, hogy nem tudom, ahogy kijelentett. Hogy mondod? Yeah, ahogy szeretnétek. Yeah, it was a question to you. So I will make a quick translation. Tehát, hogy fordítottam, egész egyszerűen valahogy így megragadott, hogy kétszer is említette, hogy utálja a testét. Tehát, hogy nekem ez ilyen nagyon erős volt, hogy az a kérdés merült rögtön föl magamban bennem, hogy miért utálja és ki utálja. Tehát, hogy ez valós-e az a kijelentés. Hogy ezt szerintem jó lenne megvizsgálni. Maybe it would be nice to have a look at this, what you just said, that you hate your body. And why and who. I don't think it happens only to me. Right? I can speak of my experience. Ez nem csak velem történik, amikor kicsi voltam, nagyon szégyellős voltam, és sokat nevettek rajtam. Kinevettek? Hát ez a bully, tudod, amikor így a gyengét molesztálgatják. Szétegen, sorry. És ez nem csak velem történik meg a világban, hanem rengeteg gyermekkel történik meg ez a világban most is. Mások szemében lehet, hogy csodálatos vagy, de önmagad számára, akikre úgy tekintünk, hogy gyönyörűek, de lehet, hogy... És ezek nagyon személyes érzések. És bárki is tanított nekünk másik módot, hogy másképp gondolkodjunk, érezzünk. Még azelőtt megkapjuk az identitásunkat, mielőtt. És azért vagyunk itt, hogy megvizsgáljuk, hogy mi az identitás és mi a valóság. Először a kislány voltál. Így kellett kinézned. Ismerjük ezt az érzést. Lengyel vagy, katolikus, mindennek meg kellett felelned, mindenféle címkét ragasztottak rád. Lehet, hogy jól érezted magadat benne, de az is lehet, hogy sem. But then we are transcending those things, no? De ezek so let's to finish this conversation, just to see from the source. Hogy ezt az egész beszélgetést azzal tudjuk bezárni, mindannyian trenírozva lettünk valamilyen módon. De hogyha a forrásból látjuk mindezt, akkor azt is látjuk, hogy ez csak egy kondicionáltság. And even fiúk és lányokra is igaz ez, és még mindig megtörténik. Maybe for many of us till the rest of our life, some of it will be still experienced. Még most is az életünkben jelen van ez, ki tudhatja. És ezért szükség van erre a távolságra, hogy onnan szemléljük. Igen. Yeah. We want all this distance. Mindannyian erre a távolságra we point to this distance, all vágyunk, ezt szeretnénk. Yes. Szükségünk van erre a távolságra. We point these triggers which happens. Vannak a pontok, amik beindítanak folyamatokat. It's not really us. Ez nem valójában mi vagyunk, erre szeretnénk rámutatni. We are not the reaction. Nem a reakció vagyunk. Reactions are conditioned. A reakciók előre programozottak, kondicionáltak. And it doesn't mean we will not have reactions. És ez nem jelenti azt, hogy nem lesznek reakcióink. They are perfectly fine. Lesznek, és rendben van, hogy vannak. But we can distance ourselves from that. De távolságot vagyunk képesek tartani ezektől. Because reactions, it is not us. Mert a reakció nem mi vagyunk. Sympathy, a zavarodottság, a szimpátia nem mi vagyunk. A megosztottság nem mi vagyunk.
And all it comes from this duality, no? És mindez a dualitásból eredeztethető. When there is me and you. Amikor vagyok én és vagy te. When I'm personal and I'm amikor én személyes vagyok, és én ezt a világot magam kívülállóként észlelem. So there is this poor me, or itt this van ez great a me. szegény én, vagy ez a felmagasztalt this is the én. biggest obstacle, but Ez because a legnagyobb all the akadály. thoughts are not making any harms. De a gondolatok önmagában nem képesek ártani. If they are not taken ha csak as happening nem úgy vesszük, if they are not hogy a gondolatok velem történnek, vagy úgy vesszük, hogy ezek az én gondolataim. Okay. Somebody else. What's going on? What's going on? Mi történik? Bárkinek bármi hozzáfűzni való gondolat, megosztani való? Én ahhoz szeretnék, amit még ezelőtt mondtál, miután a hölgy kint volt. I would like to say a few words about what you said before this lady came out. Mondtál egy ilyen monológot, csak nem tudom visszaidézni. You said a monologue, I cannot really recall it, but... Tulajdonképpen most ugye az a különbség akkor köztünk. So there is the difference between us. Meg közted, legalábbis én ezt between me and you, or at least I grasp this. Hogy te bármi történik, mindent meg tudsz engedni 100%-osan, so meg nem. For you, if anything that would appear or happen, you can just let it be, and me or us, we cannot do the same. We cannot 100% just let it be as it is. De történik rossz, az nem kell. There is jó, az kell. There is a bad happening, we don't want it. There is a good happening, we want it. Nem, mert mindig, ami lesz, az úgyis az lesz, de mi nem tudjuk elfogadni, te meg el tudod fogadni, nem? Ez hogy érted, hogy az, ami történik, az hát, az hogy, lesz? Hogy mindig ami lesz, az lesz. Okay, so what shall be, we cannot really change it, we just need to accept it. You know, but there is a way to see it. De van egy bizonyos mód, ahonnan láthatjuk, rátekinthetünk. There is a way to see it. Please hear me now. Van egy bizonyos módja, hogy rátekinthetünk. That actually there is no difference. Hogy valójában nincs is különbség köztük. De most ezt én nem úgy értem. Just let's pause for a moment. Egy pillanatra álljunk meg itt, légy szíves. I know what you are trying to say. Érzékelem, értem, amit mondani szeretnél. I understand what you are trying to say. Tehát értem, amit elmondtál. But there is a way to see that there is actually no difference here and there. Amiben tisztán látható, hogy nincs különbség az itt és az ott között. And this no difference way, it's radical acceptance. És ez a különböző megközelítés, ez a radikális elfogadása mindennek. So what? És akkor mi van? Ezt akartam én is mondani. Maybe I wanted to say the same. Yes, so what, guys? It's very important. Taking everything, accepting everything. I use maybe the word to let it be. Let it. Bocsánat. Tavaly is ezt mondtad az elfogadást, és igazából... You mentioned last year taking it, accepting it. You use this term. Tehát például most nem akarok itt részletekbe menni, például and you know what? Yes. I'm sorry to disturb you. This is the only way which sets you free. Ez az egyetlen útja annak, ami szabaddá tett, amit most is mondok. Mert különben megint csak utazni fog, ne haragudj, hogy közbevágtam. Either you understand this what we are trying to say vagy now, megpróbáld megérteni, amit most mondunk, vagy nem hiszed el, and you will think that you still have really big journey to do. Hogy még egy óriási utazáson kell keresztül menned. I'm very happy for what you're saying. Nagyon boldog vagyok arra, amit felvetettél, hisz ezen keresztül kimondhattam. Igen, igazából azt veszem észre, hogy mindig erről beszélsz, csak it seems like you're talking all the time about it, but maybe putting it into different words. Tavaly is ezt mondtad egyébként. You said the same last year. Yes, I know. I mean, I'm speaking the same all the time. Igen, ugyanazt mondom mindig. And I'm happy you get it. És boldog vagyok, hogy meghallod és megérted. Hogy őszinte legyek. This is my wish for you. Ez a kívánságom számodra.
This is my wish for all of you. Ezt kívánom mindannyiatoknak. Mindannyian ezt mélyen megértsétek. My wish for you, it's not to levitate all the time. Nem azt kívánom nektek, hogy ti levitáljatok. Of course it is nice. Lehet, hogy jó pofa lenne. I love it as well. Én is szeretem. But my wish for you is to understand that kívánságom azt, hogy megértsed ezt, amiről most beszélünk. That we are all in the same position. Hogy ugyanabban a pozícióban vagyunk mindannyian. I look different, you look different, különbözően nézek ki, mindenki másképpen néz ki. De ezt elmével el tudjuk fogadni? Can we accept this with the mind? You know, when we will try to accept this with the mind, amikor az elmével próbáljuk meg ezt just please give me a break. Oh my God, it's gonna be torture. Sok szenvedés. Oh, really? Tényleg? So, and this whole description of everything. Mindennek a leírása. Your head will be full of knowledge. Óriásra nő a fejünk, amit tele tudással. How to compare this? Hogyan hasonlítsuk össze az egyiket a másikkal. Van sokkal egyszerűbb út is. It's not a mind way. Ez nem az elme útja. Because you know, there is a subtle thing there. Van egy kis finomság ebben az egészben, egy apróság. This subtle, terrible thing. Egy apró, de borzalmas dolog. Which really doesn't wanna hear what I'm trying to say right now. Próbálja blokkolni, hogy meghallja azt, amit mondok neked. Ami elzárja tőlünk azt, hogy meghalljuk. Which wants something else. Ami más szeretne. Or it's just afraid of living. Vagy fél attól, hogy csak éljünk. Vagy az élettől. But this what I'm trying to point is so radical. De amire én rámutatok, az teljesen radikális. Immediate. És azonnali. Demands nothing. Semmire nincs szükség hozzá. Change. Nincs szükség változásra. And I wonder how do you when I say there is no change. Kíváncsi, what's your brain saying? Tell me, please. Azt mondom, hogy nincsen változás. Kíváncsi vagyok, hogy az elméd mit mond. El akarsz futni? El akarod hagyni a termet? Give me another teacher, please. Jó, ezt elhasználtuk, egy új tanárt kérnénk. So I don't hear this? Nem because hallom I don't want to hear this. Nem akarom hallani. I really don't. Tényleg nem akarom. Or else is not acceptance. All else is not acceptance. Bármi más, it sets you on the nem journey. Elfogad. Ami a nem elfogadás, az egy hazugság, és egy hosszú utazásra fog vinni minket. It's the opposite of love. Pont az ellenkezője a szeretetnek. All else. Bármi más. It's separation. All else is separation, and it's a lie. Minden más csak szeparáció és hazugság. Division. Megosztottság. And all else is based on future. És mindig ez a valahogy másképp, mindig a jövő alapszik, a jövőn alapszik. Or superiority. Vagy felsőbb rendűségem. At least we can have a hope that we don't have to face this right now. Meg lehet a reményünk rá, hogy most ezzel nem kell szembenéznünk. Nothing to do. Semmit se kell tennünk. No more. Nincsen több. More is not necessary. Nincs Do you get szükség it? Semmi másra nincs szükség többre. Nem szükséges ennél több. Ne hidd el.
No less. Same. Kevesebbre Do you see how crazy is that more and less? This is what's happening right ez now. a több kell, vagy kevesebb kell. And our mind is either here or és there. Az elménk az vagy itt, vagy Never ott here. van, de itt sosincsen. Either give me something in the future or egyszer a jövőben ígér nekünk valamit, vagy esetleg éppen a múltunkban hoz fel valamit. Right now. De itt és most. Ez. What, do you think I'm enlightened? Például szerinted én megvilágosodott vagyok? What is the speciality of mine? Tell me. What is the specialty of? Yes, speciality of myself, of me. Okay. Mi oly különleges én bennem? What's your brain produces? Mivel próbál meg felruházni engem az elméd? It's also easier to see it here, for instance, or here, egyszerűbb or itt meglátni, vagy ott but meglátni, not here. De itt it's easier, no? Egyszerűbb, nem igaz? Because I don't have to face this moment. Nem szükséges szembenéznem ezzel a pillanattal I'm akkor. enough this. Elég this. ez. Ez. This is what is actually non-duality. It's ez not a concept. maga a nem kettősség, ez nem egy koncepció. It's not more, no less, it's now. Nem több now. és nem kevesebb, hanem itt van és most. All else is just a mind. Minden más csak az elmében létezik. Ez mind csak az elme. Just the creation of your own mind, nothing else. Csak mind az elmének a kreációja, a saját elménk hozza létre. Keeps you Semmi away, több. keeps you away. Távolságot tart ezáltal. Fantasy. Elzár minket, fantáziál. Képzeleg. Elhalaszt. Yes. Igen. Későbbre halaszt. And where do you guys believe to find it? Where? És szerintetek hol lehetne ezt megtalálni? Do you have some special imagination where to find it, when and how, on which terms? Van egy elképzelésed arról, hogy ezt hol lehetne ezt megtalálni? I'm saying it's right now. Azt mondom, hogy itt és most jelen van. What stops you, if something stops you from seeing that? Mi állíthat meg attól, hogy lássad? Valószínűleg csak egy gondolat lehet. Semmi más nem lehet, ami megállít abban, hogy ezt most is érzékeld, lásd. But even thought, what is this? Nothing. És mi a gondolat? Semmi. Even the thought is fine. Gondolat is rendben van, megengedhető. But just see it. De csak lássad. So there is a difference. Van egy különbség. Actually, in non-duality and duality, it's more or less like this. És a nem dualitásban leginkább így van. It's like walking. Olyan, mintha sétálnánk. So I'm walking. Sétálok. I'm walking here. Megyek, haladok. And in duality, és a dualitásban, amikor sétálok, I'm asking myself, am I walking right? Megkérdezem magamtól. Am I putting my foot jól right? Sétálok? Jól emeltem a jobb lábam? Am I going correctly? Na, megfelelő irányba megyek? Rendben van, amit csinálok? Where am I going? Hová tartok? But in non-duality you just walk. Nem dualitásban, csak sétálok. Walking happens. A sétálás spontán történik. Without asking anybody. Anélkül, hogy bárkit megkérdeznénk róla. Without the strategy.
Anélkül, hogy lenne stratégiánk. Of course, some strategies and even the words are necessary for Persze, us to get it. a szavakra és bizonyos stratégiákra szükség van, hogy megértsük, de amikor megértettük, akkor egész egyszerűen csak engedjük el. You don't need a stick. Nincs szükséged járóbotra. Sometimes when we wobbling, maybe we remind ourselves. Lehet, hogy amikor... I don't know. Life will do its job in this also. Lehet, hogy amikor egy picit megszédülünk, akkor emlékeztetjük magunkra, hogy az élet majd elvégzi a maga dolgát. So something knows this, huh? Or not? Hát valami legbelül tudja mindezt. Hogy van ez? Yeah? Igen? And now even mind might think, lehet, hogy az elme most azt gondolja, that's radical. Oké, ez radikális. So, okay, I get it. Megvan, értjük. Okay, so. És akkor? I'll come back akkor majd visszajövök. And I write myself how to do it. A szobába, és írok róla egy útmutatót, hogy fogom megtenni mindezt. Tudod milyen ez? Nem lehetséges. What? Can I say something how this is? Olyan ez, mint a mondjuk a repülővezetés. Tudom, hogy kell irányítani a gombokat, mindent ismerek, de a beülőknél sem tudok repülni. Fly a plane, I know all the things how to operate a plane and how to use the switches and everything, but I still can't fly. De mégsem tudok repülni. Still I can't fly the plane, of course. It's just, I know tudom a lépéseket, ismerek mindent, I know the steps, mondasz, olvastam mindent, de mégsem megy a gyakorlatban. But to put it into mert ugye az aggyal próbálom megcsinálni, ami ugye már... Yes. Because I try to do it with the mind. Yes, but the greatest news is, guys, it's not necessary. We don't have to worry at all. Nem kell egyáltalán semmivel se aggódnunk. Nulla aggódás. Zero worries, it works. Nulla aggodalom, működik anélkül is. De szeretünk szenvedni. Maybe we like to suffer a bit. Yes, that's igen, true. Ez nehéz elengedni. This is hard to let go. Well. Yeah, but when you see igen, those subtleties látod now, ezeket a finom részleteket. The truth is here. Az igazság jelen van. Right now, totally. Itt és most a maga teljességében. Oh my God. Atya úristen. You know what? Tudod, this is a virus which I'm spreading right now. Ez egy vírus, amit én Because terjesztek. You know what? Tudod miért? You know what? Tudod miért? You will not be able live the old way anymore. Mert ezután nem leszel képes úgy tovább élni az életet, ahogy előtte. Mert emlékezni fogsz arra mindig is, amit mondtam. And it will be like a virus. És olyan lesz, mint egy vírus. Which will show you this nonsense which mi megmutatja ennek az egésznek az őrültségét, ami történik. És valójában, legvégső soron időről időre, azt kívánom neked, hogy minél gyakrabban ezt a bolondságot, hogy gondolkozol, és szenvedsz, és megpróbálod kitalálni, hogy hogyan élj. Egész egyszerűen félreteszed, és csak élsz. Are we doing the sitting here? Mi csináljuk azt, hogy most itt ülünk? Are we really doing the sitting here? Ez tényleg egy csinálomság, ezt nekünk csinálni kell. Is that such a, oh my God, so much effort I was sitting here. Annyi erőfeszítést raktam bele, olyan komolyan ültem itt. It's nonsense, it's happening. Képtelenség, bolondság, egész egyszerűen csak van, so történik magától. So if this is simply happening, ha ez egész egyszerűen csak maybe it's always possible történik, to be happening like ha ez this. Megtörténhet, akkor minden mással is lehetséges, hogy ilyen egyszerűen csak hagyjuk, hogy történjen.
Is it appealing for the mind or not really? Vonzó ez az elme számára, amiket mi most mondunk? Somebody disappointed already? Valaki csalódott már? A bit disappointed? Egy picit csalódott? Or happy actually, free? Vagy inkább boldog és szabad? Én inkább örülök, hogy ezt mondtad, mert pont ez járt az eszembe végig. I'm very happy that you said all of these things, because this was very much with me during this retreat. Igazából csak megerősítetted, amire gondoltam végig. Úgy. It just strengthened what I thought about it. Great. With your words. Great. Yeah, and this is actually sometimes going to the mic. És néha az, hogy fölvesszük a mikrofont. It's about this to just confirm to yourself, szól, you know. Hogy visszaigazolást nyerünk önmagunk számára, hogy így van. Yeah, okay, I will not repeat myself. Nem ismétlem magamat. Most már csak el kell jutni ide, és akkor ennyi. Now I just... Nyugodtan, én nem egyébként gyakoroltam gyakoroltam, hát próbáltam elfogadni. Now I just have to reach this. I made many practices. Tavaly óta, amit nem próbáltam. To reach, mit szeretnél elérni? Mit kéne elérni? Hát igazából olyan a negatív dolgok, amikor nagyon erős negatív dolgok. The very strong negative things. Vagy amit annak ítélek, mindegy. Or what I label like a negative thing. Azokat is próbáltam megengedni magamba. I try to just let it to myself, those things. Okay, you see it? Tehát látod? You see it? And you say, it's not me. It's false. Nem én vagyok. Ez hamis. Ez nem én vagyok. Ez hamis. It's not happening. Ez nem történik. This is not really happening. Ez nem a valóság, ami történik. But your head will say, but actually this is happening. De valamileg azt mondja, de valójában ez történik. No, it's not happening. Nem, ez nem történik. So you will hear this dialogue. Akkor egy ilyen dialógust hallhatsz a fejedben. It's parallel world. Egy paralel világ. And it will be dropped. Mit egész egyszerűen csak engedj el. By itself. Önmagában. No one is doing it. Engedd el, nincs ott senki, ez önmagában zajlik. This we have recorded. I hope it was recorded. Remélem, hogy végül sikerült ezt fölvenni. Because we will be repeating this part. Mert ezt a részt akkor újból és újból le tudjuk játszani magunknak. So many people going out. What's going on? Mi történik? Az emberek elkezdtek kiszivárogni a teremből. What? No, I just translated what you said. Ők nem így gondolták. It was too much for them. Or they just got it and oh my god, such a nice weather. I'm gonna say go for a sun, just give me a break. Akkor megértettem igazából, akkor felesleges itt tovább ülnöm, kimegyek, olyan szép az időként. When non-duality is the truth, amikor a nem dualitás az igazság, there is only one consciousness. Minden a tudat. Why are you not satisfied? Miért nem vagy elégedett? And who we and what we are doing, how we are? Azzal, amit csinálunk. Do you think I'm not satisfied? Ahogy szerinted én nem vagyok Why elégedett? do you have a wish for us? I have what? Wish? Wish? We have only one wish for us. I have wish for myself. Okay. This is my wish. Van-e valami kívánságod? I'm very egoistic in this sense. Egy kívánságom Totally egoistic in this sense. My wish. Teljesen egoisztikus vagyok ebben az értelemben. Csak az én kívánságom. Azt, hogy szeretnék boldog lenni, de hogy minden, amit itt látok, ez én vagyok. So I wish myself to be happy. Önmagam számára csak egy dolgot kívánok, legyek boldog. So this is your dream. Ez akkor a te álmod? Vagy az én álmom? Everybody here has his own dream. Mindenkinek megvan a különálló álma. We have our own dreams, yes. Mindannyiunknak megvannak a álmaink. We have our own dreams. Kivetítéseink. You know, when mindannyiunknak megvan a külön kivetítése. Maharshi was asked this. Sri Ramana Maharshi, amikor megkérdezték, hogy amikor fölébredsz az álmodásból, are the others also awakened? Meg fogod kérdezni, hogy a többiek is fölébrednek? Nézd meg az ő életét, ez csak egy koncepció. It's just a word which is actually taken, maybe said to somebody, but look at his life. His life is the proof.
ő ezt így válaszolt, de az ő magának az egész élete egy bizonyíték. Nagyon sokáig, mint tudjuk, egy barlangba élt elvonultan. 10-20 évig elvonultan élt. Csak give me a break with this world. Picit hagyjon végig békén ez a világ. I have my cave. Megvan a kis barlangocskám. Samadhi. But what happened next? De mi történt utána? How Advaita spread in the world is the message of him. Because of him. So he went down from the mountain. Tudott elterjedni újból az Advaita üzenet. De előtte föl kellett menjen and that was his idea to build the ashram. A hegyekbe, és and he himself el kellett, hogy vonuljon. Was doing the job, és az ashram építés is az ő ötlete volt. 1000 emberről gondoskodott, állatokról, fenntartotta. In a way, we could say. Ilyen Something happened azt that he was doing it. Hogy volt egy kívánsága, legalábbis részt vett benne, hogy létrehozza. But I'm nem also maradt a barlangban. De én azt állítom, nem próbálom azt mondani, this is the only way. hogy ez az egyetlen út. That was his way. Ez az ő útja volt. And I don't believe he was completely not taking care of the world, because he did. Nem hiszem, hogy nem törődött volna a világgal, mert szerintem nagyon is törődött a világgal, rengeteg dolgot only tett. Thanks to Ramana, he's there. Ramana We are sitting ott here. is van. Neki köszönhetjük, hogy most így itt ülünk, és beszélhetünk erről. Thanks to him. Neki köszönhetjük mindezt. So I wouldn't be sometimes some words or sentences, néha they are a szavak vagy a mondatok különböző pillanatokban másképp használjuk őket, mást jelentenek. And we read them and we read them sometimes őket, és like this. És megint csak ez a beszűkült nézetünkből. Yeah, we read them in sometimes like this. I, for instance, read some sentences. 10 years ago I understood them differently than now. 10 évvel ezelőtt egész biztosan másképp értettem meg őket, mint and mondjuk, ha most olvasom. circumstances to say something. És igen, bizonyos körülményektől is függ, hogy az adott körülmények között az adott pillanatban az adott embernek ezt esetleg I'm gonna ask you. Most én kérdeznék tőled, mert te kérdeztél tőlem. Én nekem is van ugyanez a kérdésem számodra. Do you have a wish? Hogy neked mi a kívánságod? What is your wish? Te mit kívánsz? Yes, I have a wish. Igen, van egy kívánságom. You want? I want to know how it is. To know how it is. Szeretném tudni, hogy mi az igazság, hogy van, hogy van. Amikor olvastam Ramana Maharshit, Ramana Maharshi azt mondta, hogy ez olyan, mint egy álom, ez maja. És azt mondtam, hogy ez meg kell vizsgálnom, hogyha egy bölcsember ezt állítja, és akkor elkezdtem kutatni a felébredett embereket, mint ahogy te vagy. És a tudományban is rengeteg dolgot találtam, ami ugyanerre mutat. De félretettem, mert nem tudtam dolgozni velük. A kívánságom, hogy megismerjem. Ez az én álmom. És amikor fölébredek, akkor csak egy tudatosság van. Akkor a többieknek is felébredetnek kell lenniük? This is what you mean. Okay. Értem most már. Neki felébredett már. A tudatosság már felébredett. I'm speaking to consciousness to realize itself. A tudatosságból beszélünk. I'm not speaking to anybody here. Senkihez sem beszélek. A tudatossághoz beszélek. A tudatosságnak föl kell fedeznie magát. Igen, ez úgy tűnik, hogy ez az esemény így zajlik. Úgy tűnik, hogy erre a tárgyról beszélgetünk most itt. So we will be discussing it. I mean, it is happening already, and some people pop up here with the realization. So this is what's happening. Valakik egy realizációval jönnek ki belőle. It's flowing, Csak áramlik az élet.
Csodálatos történés, igen. Beautiful happening, yeah. Gyönyörű történés. Thank you. Köszönöm. Köszönöm. You can try. I forgot what I found different way. Egy különböző módot, utat találtam. Different way. Egy különböző út. Vagy ez az út talált rám. When I was young and was akkor fiatalabb voltam, és gyakran templomba jártam, minden vasárnap. Much pray. Rengeteget imádkoztam. And then unstopped. Egy bizonyos pontján az életemnek abba hagytam. 2 months ago, 2 hónappal ezelőtt, couple words is a key. Couple words. These words is pár szó, ami kulcsá vált számomra. Being in the father's home house. I don't know what this is. Létezni az atyának a házában. Én vagyok az atyának az otthona. I feel it that the same is present ez now. Ugyanaz, mint jelen lenni most. Natural state. És ez a természetes állapot. Since 2 months. Azóta 2 hónapja. I feel in child state. Úgy érzem magam, mint egy gyermek. And I do nothing to do it. It's just there. És nem teszek érte semmit, csak így van. Is couple body difference. I sleep better. Well, like testemnek is változást okozott, sokkal jobban alszom azóta, mint egy gyermek. I don't must go and find in nature. Igor. Not nem kell kimennem a természetben. I like nature, but szeretem nagyon a természetet egyébként. When I wake up, amikor felébredek, something special state, like child. Egy ugyanolyan különleges állapot, mint hogyha csak egy gyermek lennék. I feel very good. Nagyon jól érzem magam. No matter what is our 4, 5 and for me this couple words. Ez a pár szó számomra, vagy ez a mondat számomra. Start. Ez a kezdet. When I was child, amikor kicsi voltam, I feel that, and people, parents, friends, szülők, barátok, other people, a többi ember, to do it with everything żebym tego nie czuł, jak to powiedzieć. They did everything for me not to feel it actually. Because this minden megtettek azért, hogy én ezt ne érezhessem át, ezt a gyermeki állapotot. You must work. Muszáj dolgozni, keményen. So then you're happy. És akkor majd boldog leszel. And also in spirituality. Spiritualitásra is igaz ez a kijelentés. For that what you are already. Dolgozz. Do. Ezt kell tenned még, azt kell tenned még. Pedig már az vagy. A couple years ago, I work, and I'm very happy. Dolgoztam. És nagyon-nagyon boldog voltam, eufórikus. Euphoria. But now I not must feel that. You don't have to feel that. Nem muszáj, hogy ezt érezzem most. After drunk. Something like that. Yeah. No. That's all. Great. So the words which brought you or gave you this realization. Not for right, nie po prawicy, not for left, in the father's home. And not on the left, not on the right, I'm in father's home, yeah? Yeah. Nem a jobb oldalon, nem a bal oldalom, én az atyámnak az ölében, az otthonában időzöm. Beautiful.
It's amazing, like life has csodálatos. All its ways. Az életnek mennyi különböző útja van. We are there already. Már Thinking ott we are vagyunk. not. Csak közben azt gondoljuk, hogy nem vagyunk ott. Drop the thinking and you are. Hagyjuk abba ezt a gondolatot, Or don't take it és seriously. csak legyünk. Vagy legalább ne vegyük komolyan ezt a gondolatot. What else? Mit szeretnétek még? Én egy nagyon egyszerű kérdést szeretnék feltenni, főleg így a többiek után. I will come with a very simple question right after the others. Ugye vannak történések, amiket nem tudunk befolyásolni, vagy elfogadjuk, vagy nem. There are happenings that we don't have an influence on. We just need to accept them or not accept them. Yeah, many happenings is happening right now. For instance, most is csomó minden történik. The earth is moving. A levegő mozog. Nem tudunk vele mit tenni, mozog, nem tudjuk megállítani. Igen, de mi van abban az esetben, amikor személyként választhatunk, hogy mit szeretnénk? As a person, we have the choice. We're given to choose from something if we want this or that. Tehát mondjuk jön valaki, for example, kér tőlem valamit. Somebody comes and asks me something. Én abban az adott pillanatban én azt nem szeretném. In that instant, for example, I don't want that. És igazából itt az a kérdés, hogy mi lenne a helyes, hogy so the question is what would be right. Mert nyilván ez a nem akarás, ez egy ellenállásból fakad. That I don't want this, it comes from resistance. The source of it is resistance. De igazából valahol meg úgy érzem, hogy akkor adott egy pillanatban nem szeretném. Tehát, hogy most az... But I feel like in this moment I just don't want it. határaimat, vagy... Can I set some boundaries to myself? Vagy igenis az ellenállás az út, és akkor... Or the resistance is the way. Arra kell mennem. And I have to move towards the resistance. Okay. Rendben. Here, I can give you the only one advice. Itt csak egyetlen egy tanácsom lehet. If you discuss particular problem with somebody, with psychologist, bizonyos problémákról beszélsz pszichológussal, vagy egy barátoddal, akkor bizonyos végkövetkeztetésekre juthatunk azzal a dologgal kapcsolatban, ismervén a körülményeket, vagy valahol leülhetünk egy padra, és megbeszélhetjük, milyen szituáció. De az egy személyes jó tanács lenne, az a tapasztalásom alapján, a saját tapasztalásaim alapján, és a te tapasztalásaid alapján. És lehet, hogy valamilyen megoldásra jutunk. But actually all the possible ways in a way are the same. Lehetséges út egy bizonyos ponton egyforma. Bizonyos formában egyforma. Arra a pontra szeretnélek elirányítani, where you can see, ahol tisztán látod, that this is all fine, hogy mindez rendben van. And nothing can hurt you. Semmi se képes bántani téged. That this is a problem of this body. Hogy ez a probléma ehhez a testhez tartozik, ez a döntés, amit meg kell hozni. Szabadnak érezheted ettől a testtől magadat, és ettől a problémától is. Megtalálhatod a szabadságot enélkül a problémától. Pillanatra. És meg tudod vizsgálni, hogy mi történik akkor. Először is stabilizálódjál a forrásban. Hogyha tudd, hogyha ebbe az irányba mész, hogyha a test abba az irányba megy, akkor is tudd, hogy te a forrás vagy.
És látod, there is nothing to worry. Hogy nincs semmi sem, amiért aggódnod kellene. There is nothing to worry. Tényleg semmi sincsen, amiért aggódnod lenne szükséges. I will start this way. Tehát but of course we are living life and we are meeting people and sometimes we ask people question, hey, look, what to do, találkozunk emberekkel, és felmerül a kérdés, hogy kell viselkednünk, hogy csináljam ezt, hogyan reagáljak, és ez is rendben van föltenni ezeket a kérdéseket. De hogyha csak a személyes tanácsokkal alapítjuk, only one way to be right, vagy hogyha csak egy módon szeretnénk, hogy igazunk legyen, I don't know. Akkor lehet, hogy oda fogunk kiukadni, hogy nem is tudom. De hogyha ebben a semleges pozícióban találod magadat a forrásban, ami most is jelen van, akkor van egy természetes távolság az egésztől. Akkor érezheted így egy ideig, és aztán egy idő után lecsendesedik, és azt mondta, hogy mégis rendben van. És lehet, hogy intuícióból, vagy egy más helyről, mint a gondolkodás, fog megérkezni az az irány, amit tennünk kell. So it's always better to if we are in like very important decision, hogyha nagyon fontos döntést kell hoznunk. Jó, hogyha ezt a döntést nem itt hozzuk meg ezen a helyen. Először csak láss tisztán. It's all fine. It's about the body. Minden rendben van. Ez csak a testhez tartozik. Valójában jól vagyok. Ez fog történni, vagy az fog történni, mind a kettőt elfogadom, mert én mindig jól vagyok. Bármi is történik, a legrosszabb dolog is, ha történik, én akkor is jól leszek. És azt mondod, remek. És félelemmentes leszel. Thank you. Köszönöm. Elnézést. Úgy tűnik, még marad bennem valami, amit el szeretnék mondani. Szabad? Don't be sorry. Bocsánat. Because on my list, there is, I think, the most important thing. That I'm not this body, and I'm not even this mind. Én nem ez a test, és nem ez az elme vagyok. And the responsibility subject was about ability to respond. I understood what is responsibility only because I speak English. In Polish, azért értettem meg, mert angolul beszélek. It's completely different. Lengyelül teljesen más ez a szó összetétel. And if you realize that even if it comes from the higher, hogyha észreveszed, hogy az egész felülről érkezik, vagy a legmagasabbból, I can ask it. Megkérdezhetem. What to do? Mit tehetek? There is a case that I don't know what to do. Ha van egy ügy, amiben nem tudom, mit tegyek, megkérdezhetem. And the ability to respond this way or the other. Az a képesség, hogy így vagy úgy reagálhatok, amikor teljes mértékben befogadom. There is no chance that I will be harmed. Nincsen rá esély, hogy bármi bántódásom responsibility. And now I think I finished. Ez a rész még hozzá tartozott a felelősségű témakörhöz. Ez kimaradt. Okay, so is it good? Are we good? Rendben vagyunk? Are we good? Good. We can live normally? Tudunk walk akkor normálisan élni, sétálni, létezni? No shame, no blame, no guilt, nincs bűn, no worry, no nincs expectation. aggódás, elvárás, ítélkezés. Like a child. Mint egy gyermek. The child at the beginning doesn't have it. A gyermekkel ezek a dolgok nincsenek ott az elején legalábbis. Imagine the child, how Képzeld el a gyermeket. How funny it is, no? Milyen vicces, the child, nem? Let's say the child is here, 2 years old. Itt van a gyermek, 2 éves mondjuk.
And the child is just exploring, you know, és csak felfedezi a dolgokat, felfedezi a sétálást. And we adults you shouldn't be doing mi felnőttek, ezt ne csináld! What? És ő meg csak néz ránk, mi? What? Mit akar? Bad girl. Rossz kislány voltál. Totally surprised. Teljesen meglepődik. Ez meg mi? But we talk. De beszélünk. Oh my God. Maybe. Azt mondja, hogy lehet. Maybe. Lehet. Talán igaz. Do you remember this time? Emlékszel ezekre az időkre? Bármit vissza tudsz ebből hívni? Én emlékszem rá. Some things said from another and I was like... Mások mondták, és akkor... Really? I didn't have thoughts about it, but it nem was voltak like... gondolataim velük ezzel kapcsolatban. Surprise, no? De teljesen meglepődtem. And now we are full of these things. És most tele van a fejünk minden ilyesmivel. Full of these things we are. Terítődtünk velük. It's our world. És ez vált a világunká. Crazy world. Egy őrült világ. Two years old. 2 évesen. Szégyen. How long is the guilt? Milyen sokáig tart a bűnérzete? Couple of seconds. Pár másodperc, esetleg 1 perc. In our case? A mi esetünkben, meddig érezzük bűnösnek magunknak? Blame? How's with the blame? Lives. Blame. The child forgets very often. Hibáztatni. Elfelejti a gyermek azonnal. It doesn't want to lose. It's amazed by everything. Minden szórakoztatja, minden felkelti az érdeklődését. I can live and blame my whole life. Az egész életemben hibáztathatom magamat. Whole life. Egy egész életet eltöltök benne. Danger, worry. Veszély, aggódás. So now we just have to take it out. Egész egyszerűen dobjuk ki ezeket a nonsense dolgokat. And it is also said in the Bible. És a Bibliában van erre is egy idézet. That to go to the kingdom of heaven you have to be as a child. Ahhoz, hogy beléphessünk a mennyek birodalmába, ahhoz a gyermekhez kell hasonlatossá válnunk. So if we take off these things, we are in heaven. Hogyha ezeket a dolgokat kidobjuk, akkor a mennyországban vagyunk. Hát ezek a dolgok, these things make our hell. Tehát ezek a dolgok hozzák létre a személyes poklunkat. I believe you know it. Ez a pokol. Szerintem mindannyian ismerjük ezt. Ez maga a pokol. The mind is hell. Az elme a pokol. Future is hell. A jövő Stuck. a pokol. Past is hell. A múlt a pokol. Are we ready? Készen álltok? Are we ready? Készen álltok? Are you ready? Készen álltok? Yes. Ready to leave? Hogy hátra hagyjátok? Készen vagytok rá? I want to louder yes. Ready? Hangosabb igent kérek. Yes! Okay.